Hello! Ez itt a Borívók Podcast, amiből kiderül, hogy mi volt, mi van és mi lesz a Borívók Társasága házatája. Hamarosan indul a Borívók Podcast. Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma. A mai téma: bemutatkozik a Borívók Podcast. Mi, a Borívók Társasága azért jöttünk létre ezelőtt tulajdonképpen majdnem 5 évvel, mert a borkultúra, a borral kapcsolatos szakrális kultúra megmentésén próbálunk dolgozni. Jelenlegi első, valójában 0. podcastünk arról szól, hogy bemutatjuk a Borívók Társaságát, bemutatjuk a célkitűzéseinket, és arról is beszélünk, hogy miért kezdtük el ezt a podcastet. Azért kezdtük el ezt a podcastet, mert ugyan komoly tudományos munkát végzünk írásban, de azt látjuk, hogy szívesebben hallgatják az emberek inkább ilyen élő hangba. Hát igen, sajnos el kell mondjuk, hogy az olvasás kiment a divatból. Ami nagy hiba. Tehát kénytelenek vagyunk mi is haladni a korral, és az eddig írott formában megjelent anyagainkat a jövőben videó vagy hangformátumban is közzé kívánjuk tenni. Hát aztán majd meglátjuk, hogy mennyire sikerül. Zajlik a nagy upgrade projektünk, melynek során felületeink átalakulnak. Ennek a folyamatnak a része a Borívók Podcast bevezetése is. Kénytelenek vagyunk változtatni a kommunikáció módján, hiszünk a minőségi tartalomban, és a 0. részt az bevezetőnek és alapvető információk átadására szántuk. Tehát ezt a 3 dolgot, ezt a 3 témát, ezt szerintem körbe kéne járni. Tehát ez az, amit most okosan ki kéne találnunk, mert el kéne hangozni annak, hogy a Aranyos Cicák Kutyák csoportnak 100 000 követője van. A miénknek meg 2000. Tehát ezt meg kéne fordítani. Tehát az lenne a cél, hogy az Aranyos Cicák Kutyák azok maradnak, mi meg növekszünk. Tehát, hogy valahogy arról kéne beszélni, hogy nem az internettel van a baj, mert ez egy nagyon hasznos dolog, hanem azzal van a baj, hogy kritikán aluli tartalmak vannak. Tehát, hogy mondjam, tehát azért nem hallgatnak az emberek értelmes tartalmat, mert nincs. Ha lenne, akkor hallgatnának. Tehát, hogy ezt a témát kéne valahogy feldolgozni. Mert szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos téma. Az Aranyos Kutyák és Cicák tartalmak egy nagyon jó kis szórakoztató tartalmak, de ezen felül mi kulturális tartalmakat is szeretnénk átadni. Abban, hogy minőségi tartalom fogyasztásra is lenne igény, egész egyszerűen a minőségi tartalmak hiánya okozza azt, hogy ez a trend nem indul el. Mert egyszerűbb és kifizetőbb szórakoztató tartalmakat gyártani, mint olyan tartalmakat, amik kulturális szempontból is minőséginek számítanak. Ez az információ átadó rész, ez mindig sokkal nehézkesebb, mint amikor csak beszélgetni kell egy témáról. Mert itt olyan mennyiségű információt kellene átadnunk emészthető formában, ami rendkívül nehéz. Ami még talán magunknak sem emészthető. Igen. Ez a nagyobb. Hát 5 év alatt hatalmas mennyiségű információ keletkezett. Vagy hát közel 5 év alatt. Tehát még ez sem igaz, amit mondasz, mert 5 év alatt már a saját információnk is hatalmas mennyiség, de az összes információ, amit át kéne adni, az meg beláthatatlan. Hát ezért van a podcast. Tehát ez egy olyan formátum, ami talán emészthetővé teszi ezt az irdatlan anyagmennyiséget. Tehát a saját anyagaink is nagyon sok, de mondom, hogy az
a bor, egyébként ezt vezessük be, ez most egy eszembe jutott, és ez egy nagyon jó szöveg szerintem, ha egyetértesz, a bor univerzuma. Jól hangzik. Ezt lehet, hogy ezt a beszélgetést ezt így egy az egybe benne adjuk. Hát nem, Aztán meglátjuk. ezt azért nem, mert tehát ne ilyen ötletelésnek tűnjön, hanem akkor tűnjön egy rendes beszélgetésnek. Nem tudom egyébként, hogy mi a jobb. Tehát, hogy maguk a hallgatók szempontjából mi a jobb. Tehát, hogy a podcast olyan legyen, mint egy beszélgetés, hát, olyan legyen inkább, mint egy dokumentumfilm. Olyan legyen, mint egy beszélgetés, de azért az egy megtervezett beszélgetés legyen. No. Hát azt nyilván nem várhatja el senki, hogy egy televíziócsatorna szintű szolgáltatást nyújtsunk. Vélhetően ez nem is elvárás, tehát mindenki pontosan tudja a helyét a rendszerbe. Tehát azért vannak színészek, szinkronszínészek, televíziócsatornák, technikusok és személyzetnek a tömkelege, hogy az amatőr módon elkészített műsorok nyilván nem lesznek olyan minőségűek, meg színvonalúak, mint amit egy profi csapat készít. Mondjuk ez nem is kell, hogy elvárás legyen. Igen. Azt gondolom, mi tudjuk a helyünket a világban. Ez sajnos nem mindenkire mondható el. Éppen ezért azt gondolom, hogy évszázadokon keresztül értünk a Gutenberg galaxisban, és nagyon jól érezték magukat felmenőink, mi magunk is. Most az új világban már egészen más elvárások vannak, így bevezetjük a bor univerzumát podcast formájában. Hát a Borivók Podcast mindenféleképpen egy előremutató dolog lesz, és talán egy egyedi dolog is, mert jelen pillanatban a podcastek inkább közéleti témákkal foglalkoznak, vagy dokumentum jellegű témákkal, mi pedig egy élő, működő műsort szeretnénk vendégekkel, beszélgetésekkel, információkkal, igazából egy átmenetet a kettő típusú podcast között. Tehát a lényegi különbség a közéleti podcast és az általunk tervezett műsor között az az, hogy a téma időszakonként lecseng, vagy egy híreket vagy politikát kommentáló műsor egy idő után lecseng. Elméletileg azok a dolgok, amikről mi beszélünk, azok hasonlóan a borhoz örök darabok. Az nem baj, hogy rengeteg közéleti podcast van, sőt, azt mi magánemberként szeretjük. De nekünk a küldetésünk az, hogy a lehető legjobban megmentsük a borvidéki kultúrát, azon belül a borkultúrát, a borral kapcsolatos szakrális kultúrát, és természetesen magát a történelmi kultúrát. Mi a különbség a borkultúra és a borvidéki kultúra között? Mondjuk azt, hogy a kultúrában kontextusba helyezzük magát a bort. Vissza akarjuk helyezni megérdemelt helyére magát a bort és a borkultúrát. Jó. Hogy azt kellene megmagyarázni, hogy a borvidéki kultúra az azért van, hogy keretbe foglalja a borkultúrát. Mert mindegyik borvidéknek saját egyedi történelme van. Saját egyedi gasztronómiája, saját értékei, és ezt be kell mutatni. Tehát az önmagában kevés, hogy előszedsz egy tájjellegű ételt, és előszedsz egy megfelelő bortételt, és azt mondod, hogy ez a soproni borvidék, mert nem igaz. A soproni borvidék, vagy bármelyik borvidék, amiről most szó van, ott igenis számít az a 2000 év történelem, hogy mitől olyan a borvidék, amilyen. Tehát ez a fő üzenet. Tehát a borvidéki kultúrához hozzátartozik az a több száz, több ezer éves történet, hogy hogyan alakult ki a borvidék olyanná, amilyen most. Mi történt
kik voltak ott, milyen épített örökség van, milyen természeti örökség van, milyen természeti értékek vannak, kik lakják, milyen kultúra hatott rá, minden, ami egyedivé teszi ezt a dolgot. És ebbe a keretbe kell elhelyezni magát a bort. És így felértékelődik a dolog. Mert önmagában akkor össze lehetne hasonlítani az olasz borokkal, a francia borokkal, a spanyol borokkal, az argentin borokkal, a chilei borokkal, a világ összes bortételével. Nagyon jó. És igen, elméletileg magát a bort, azt bármivel össze tudjuk hasonlítani. Viszont a magyar bort, a magyar borvidékeken, a magyar borvidéki kultúrához kell kötni. Így van. Tehát ez a legfontosabb cél. Mi oda kötjük. Elsőrendű küldetésünk a borvidéki kultúrák megőrzése, és hogy a lehető legjobban megmentsük a borvidéki kultúrát, azon belül a borkultúrát. A Borok Társaságának az is célja, hogy a borszerető emberek körét bővítse. Van a borszerelmesek, vagy borértőknek, vagy borszeretőknek egy köre. Akinek hirdetünk. De ettől ez a kör nem bővül. Tehát az, aki eleve is szereti a bort, az egy fix kör. De semmilyen törekvés nincs arra, hogy ez a kör bővüljön. De figyelj, amit mi beszéltünk már, mind a ketten. Én úgy fogalmaztam, de te is valahogy fogalmaztál, hogy mi gyakorlatilag önmagunknak beszélünk. Hát igen. Többször elmondtuk szakmai körökben, a fő cél az lenne, hogy olyan embereket is be tudjunk vonni a bor univerzumába, akik eddig még ezt nem nagyon látták. És úgy beszéljünk, hogy ővelük meg tudjuk szerettetni ezt a világot. Hát a borszakma saját magának és a bor szerető embereknek beszél. Azok, akik még nincsenek benne ezekbe a körökbe, azokat egyszerűen nem szólítja meg, vagy nem megfelelően. Én azt gondolom, hogy például egy kezdő borfogyasztónak az érdekeit úgymond, vagy az információ igényét jelenleg senki nem elégíti ki megfelelően. Tehát azokat az alapdolgokat, ami ahhoz kell, hogy valaki megszeresse ezt a témát, azt egész egyszerűen nem mondja el. A bor szeretetét és a bor minőségét valójában nem tudjuk nekik elmondani, mert nincs rá lehetőség. Nincs rá fórum. Nincsen fogadókészség se. Mert nem tartják értéknek. Tehát jelen pillanatban sikerült azt elérni, hogy nem egy nemzeti kincs a bor, hanem egy kereskedelmi eszköz. Műsorunk végére értünk. Köszönjük, hogy velünk voltatok, találkozunk legközelebb. Egészségetekre! Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma.